Március 14 van, olyan 10 fok körül, 1-2 óra körül lehet, megnézzük a képeket. Hát az akác az még meg se pattant, szerencsére. Elég hűvös, szeles idő van. Van rakva nekik egy kis sörélesztővel összekevert borjú táp. Reggel kirakom, este beveszem. Szépen viszik befelé a kaptárba. És szirup is van pipásítatóba. Valahol találnak virágport, mert egyik másikon van, sőt, ha melegebb van, akkor nyilván sokkal jobban, intenzívebben hordják a virágport. Gazok virágzanak itt a kaptár előtt. Árva csalán, azt hiszem úgy hívják. Viszok jól érzik magukat, nyüzsögnek. Hideg, szeles idő van, de ennek ellenére kijönnek. Ott van a lábukon a borjú táp.